Sziasztok, én Ádám vagyok, és itt van velünk X-X. Sziasztok! Huntlayer. Sziasztok! Ja. És Gamen Hunter. 01. Sziasztok! És akit PvP 2-esen játszunk. 3-ason. 3-ason fogunk. Ez kijelent 89. Várj! Mind röhög, mind amúgy. Nem faszomat rögtök. Ezek hülyék bazd. Röhögjünk, de min? Kijelent 01. Nincs még az, hogy vesz volna. Akár szóval járom. Értetődnek volt. Most már kezdődött a videó, bármi legyen. Napi rögésem megvolt, most már kezdődött bármi. Oké, akkor kezdjük. Én még nem röhögtem. Akkor kezdjük. És se sokat. Sziasztok, én Ádám vagyok, és itt van velünk X-X. Sziasztok! Gamer Hunter. Sziasztok! És Gamer Fly. És a Jani a hegyről. Kinek kell egy ilyen sisek enchantot a vedékvédelemnek? Satix a Cix-P-t? Nem. Nem vagyok milliárdos. Hagyjatok már, nagyon igen, de akkor is adok. Geci, belütték a spavra, de mind a szar. Oké, most lemegyek. Adja. Geci már félsztek. Ó, Gec, milyen jó karjaim vannak. Adjál már XP-t! Szüljek. Ti most hol vagytok? Halljátok, Gazdag vagy. van olyan kardom, hogy tör 3, súlyt 5, hátra 2. Miért? Azt adom ide. Nekem most Van úgy egy csinált sisám, meg három. erőpotim, a cuccom szinte furra elkopott, de bármit. Gyere ide, te Ja. majom. Hallod? Úgy is meghalsz. Pavn. Megyünk PvP-zni. A sátánsengás Pavnról kedobálom a szarcucokat és mehetünk PvP-zni. PvP. Oké. Dunduglik meg az a cigány. Ó, Dimo 2 bőrszedbe van, hülye vagy? Meg kellett volna ölni, attól ilyen bizárrokat kapsz. Azt a mennyi cuccos. Basszol megölnek, gyorsan kis aranyalma. Ja, hogy Segítsetek! ti már PvP-ztek? Én csak. Ti már PvP? Jó, Várjál, mit szóljuk? megyek Mondom én mögött. is. Satix. Segítsetek, help is this motherfucking. Megyek én is. Várjál, laggolok, de Megyek megyek. én is. Én is. Na várjál, max meghalok, azt enchantolok el nem menne a cucc, és túlértem. Na, Oké. megyek. Hol ez a nagy 1v1? Segít. Várjál, Satix, várjál, vigyázz meg! Gyere le, Geci! Drámátik vagy te, szívjelek. Hagyjatok, bocsi, tisztán, hagyjatok! Hagyjatok meg engem! Várj, nincs itt valami? Ezt üssük, ezt nem tudom, ezt üssük. Nem, hát meg, ez én vagyok. Satix, engem még kihatsz? De Akkor hogy lesz Ádám? Meglem azt a fiút. Itt van Milán. Fotó. Akkor üssük azt. Öljünk meg azt. És Satix, gyere már! Hogy valaki. Ide jöttem, megölöm. Bazd meg. Elkapott valami. Mamma, ja. Megöljük. Rohagy meg. Anyám. Valaki speedpotizzon és írja utol. Oké. Speedpoti. Utolértem. Elkaptam a torkát, a törvényet. Én is El is vágom. De közben meghalok. Segítsetek, Epic Fight. Túl megadek Neon. Gyerünk, Meghalsz basszus. le? Satix, igen. Neon Ott rohadjál. van. A nyomorék. Az a nyomorék. Ez hülye ez a gyerek. Vagy csapjuk már szét. Pedig ezt kopja meg. Na. Én súlytöttel ütöm, úgy elkoptatom, mint a szart. Satix, Ja, ennek is most nekem is sújtöttes a kardom. Hú, de fel. Örültem is. De valaki nagyon üt. Ide jött valami Ryan. Mit tudom én, szögít akar. Ja, az Rolly. Nem baj, basszus. Ja, Rolly. Gyere engem, Satix. Várjál. Keci, mekkor Epic Fight PvP. Üssük mindenki. Azaz. Jöjjön vele, team akkor. Oké, én mindenkivel teamelek, ennyi. Én mindenkivel teamelek nagyba. Engem meg üt Akkor nem- valami Nikó 6 vagy. Segíts már. Gyere már le engem, te! Várjál, már itt nagy 1v1 van. Én veled vagyok, Gyere, te veled vagyok. Kurvára. Nikol, hagyjál óva, féles team. De mindenki Nikol, én pattog. mindenkivel teamelek.
Segíts már Gyerekek, én mindenkivel tímelek, azt a tuti. Segíts már Roli, player. én hasz, Roli. Gyere. Üssük már, gyere már, ne tűnheljél. Engem, Szati! Jó, akkor üssük ezt a gyereket. Te engem, ne! Várjál, jó, közben elfogadott az ófilma, oké. Akkor lehet, de engem is te. Várjál már. Azaz 500 jönnek rám. Azt a nagy domit vagy kit is. De ne üss már. Oké, hagyjál. Mondom, én ezt üssük. Segíts, De! 500 rám. Hát engem rohagyjuk. Várjál, én még encsántolok egy kicsit. Te Te hol vagy, Titán? Valami templomba. Nikol, Szövi. Templomba? Milyen templomban? Valami fejt. Alasz úgy megütöm, Mi hogy most ott főszáll. Ez hova lett? Mi most ott van, itt van a kútba. Ja. Én most nagyba PvP-zünk Szatix-szal, vagyis Én ezt a meg erőpotim, a PvP-zünk. széjjel koptatom, súlytötte. I- Dögleni, van vagy Igazából- 300 encsis almája, átsebesz 2 HP, 1 HP. Kéne HP -t illesség. Szatix. Lesz te, geci? Mi van? Na, megint valami buzi ledobok még. Engem is. És 12 perc, vagy 12 másodpercig van, méreg és meghalapon földültött valami. Nekem meg lejárt. Nem baj, üssük Szati- a gyereket. Bum! Várjítom valami csonti. 0-2. Szövi! Hívják Giantot. Várj, ez nem K. Hívják ilyen. Nála meg ilyen. Szatix hol van? Csont! Várjál, a Ez az. Csontinak szólja, hogy én veletek vagyok, Szatix. Várjál, meg Giantot kérek tőle. Ezt leesett a tetőre a nyomorék. Várjál, ezt kópjál már. Azt mondjuk, én mindenkivel tímelek. Hülye. Bum. Itt a grok. Gyere már, itt egy full diás, ezt csapjuk szét. Ez valami erős gyerek elméleg, nem én szélcsapom. Elkoptattam a sisakját. Vett fel újat. De Meg a ezt melgetjét is, meg a gatyáját is. Most vett fel egy egész új szettet. Bam. Itt egy cipő, ez Szálljon nem már be érted. valaki a PvP-ben, mert unat. Jövő, igazánjál. Ezzel meg anyád, valaki fölgyújt, azt tudom, az a Statix volt. Ezt üssed. Statix. Segíts Statix, mert engem erősen meg fog molesztálni. Kurva szár. Már csak 38 ütés. Ne engem! Nem téged. Nem, kizárt. Hát de szóltam is kétszer. Gyerünk be ebbe a nagy PvP-be, itt is üssük a gyerekeket. Hú, ez Dimon 2-t ütik, hülye Ültek leszáll. meg full diába, itt öltek meg full diába. Oké, most mindenki, nekem most az a taktikám megbeszélek, hogy mindenkivel tímelek. Minden Skycraft, cső. Ez nem jó volt. Én a Megölték Happycraft-tal Dimon, is ez ki volt ez a cigány? Volt nálam. Ez szerintem most engem tudtak ütni, vagy 100-an. Segítség! PvP volt! Hát ok, Megölték mindenkivel tímelek. a Dimo 2-t. Statix hol vagy? Ja, itt vagy. Futok föl valami toronyba. Menekülök. Statix. Hoppá. Itt volt egy gyerek. Mit vettem fő? Semmi nagyon. Valaki üt. A Statix! Itt valami 9. Lelüktem. Az konkrét volt. Geci, hogy elkoptattak. Új szettet kell vennem. Ha belém verszni egyet, elkopna a csizmám, mert csak 4 ütés. Már egy alatt. Jaj, Gyors lenyomok még egyet. Ez megint ez a gyerek, üssük már szét. hallod, hogy lelökött a Geci, meghalok. De föl vagyok is Egy és fél HP. Egy lófiam. Geci, fél HP-ból értem földet. Egy kis almát. Jövök. Szekér. Kurva szádatot, dögöljé meg! Dögöljé meg, ha meghalsz, úgyis meg fogsz halni, de tökni. Én ilyen szeker, ha tudom hátra kettővel is, nem megy hátrébb. Ez mi? Lelüktem, ugorj utána. Várjál. Miért azt mondod, hogy lüktem? Miért lükted? Van 30 milliárd. Geci, megnyertem lemez, hogy leestem. Fuss utána! Van 30 000 milliárdom. Üssé, de ne üssé. Nem ütöttelek. Az nem én Nehogy voltam. nem, kiírta, hogy Hunga Meplay, megtámadott. Lelüktem! Azt a most a messzi szállt. Haha. Zsámó! Szatik, Zsázsi! lefogok-e? Itt van. Mekkorát esett a nyomorék, láttad, Szatik? Aha, itt van, gyere már. Segíts már. Most avval. Várjál, tényleg ez kempelek másik nyomorék. Lekempelem azt a Már csak másik ilyen nyomorék. 53 meg 100 ütések a cuccaim. Játusak, Maris! Itt a másik 9. Itt meghalok. Én is. Valaki üssön be! Jövök. Üssetek már be! Üssetek be! Gyere. Beüssetek! Geci. Jú. Inkább 2, a széjjel csapom. Hú, itt a TBX az valami baszottak, és inkább elfutok. Jó, hát én futok el inkább. Hát én is azon vagyok. Hagyjatok békén, én tisztességesen meg vagyok, hagyjatok békén. Én vagyok, engem hagyjatok. Hogy Azaz. egy kit tank. De nem.
Black Flag. Szatix, te hol vagy? De Szatix, gyere már, vigy már meg.